újságírás alapja, hogy mindent elmondasz. Arról szól, hogyan közöld a rossz hírt, hogyan terjeszd a fertőzést. Az altatóddal lehet az információs kor pestlise. Képzelj el egy kort, ahol az emberek nem néznek tévét, nem hallgatnak rádiót, nem járnak moziba, nem neteznek és nem olvasnak újságot. Az emberek nem csak gumióvszert meg gumikesztyűt húznak, hanem füldugót is használnak. Képzelj el egy pestist, ami a fülön keresztül terjed. A bot, a kő, a csonttörő és most már a szó is ölhet. Az új halál, ez a pestis bárhol ott lehet. Egy dalban, egy hírközleményben vagy egy prédikációban. Elkaphatod egy utcazenésztől, egy telemarketingestől vagy egy internetről letöltött fájlból. Tegyük fel, hogy 1 millió ember néz egy tévéműsort, aztán másnap reggel mind meghalnak egy reklámblogban elhangzó kis dalocska miatt. A tömegmédiában számtalan lehetőség rejlik a betegség terjesztésére. Képzeld el a rettegést! Képzeld el, hogy újra beköszönt a sötét középkor! Képzeld el a lángoló könyvhalmokat, a hangszalagokat és filmeket, amik felemészti őket a hatalmas mágia! Az emberek megrohamozzák az ultrarövid hullámú átjátszó állomásokat! Baltával feldarabolják az összes száloptikai kábelt! Boldogok a süketek! Mert övék lesz a föld!